Hallani. Fegyeres Sándornak hívnak. Én azt hiszem az előadók között a Kapu-Tojás vagyok, nem jogász-doktor vagyok, hanem közgazdász doktor. Gazdasági informatikából doktoráltam még 81-ben. Eredetileg matfiz tanár, informatikus a képesítésem, csak az adórendszer, amikor megalakult, kerestek egy informatikust, aki már látott egy 10 milliós adatbázist. Előtte a belügyminisztériumban dolgoztak ilyen nagy közigazgatási adatbázisok biztonságával. Így kerültem az adóhivatalhoz. Egyszerű volt nekem az adózás kitanulni, mint az adós kollégáknak az informatikát, de így is elég sok nehézség volt. Gondolják meg, ez arra az időre esik, amikor az informatikát kezdték a közigazgatásban alkalmazni. Tehát akkor még a személyi számítógép az horroráron volt az akkori pénzekhez, és így tovább, és így tovább. Egy örvendetes fejlődést látok informatikailag, és ha akkor lettek volna mostani informatikai lehetőségek, akkor biztos másképp alakul az adóztatás pályája és az adóelkerülés is az országban. Én inkább a laptopon léptetnék, mert félek azzal, hogy perlényulok, azt én is levakítom a képernyőt, tehát azzal mennék tovább. Mindenek előtt így ebéd után a mobiltelefonok elnémítására hadd hívjam fel a figyelmet, és van egy a szerzői jogról szóló nyilatkozat, ezt ugorjuk is tovább, csak ilyen kötelező jelleggel, hogy ezt felhasználhatják ön és továbbképzésre, de lehet, hogy a diákokat máshonnan szedtem össze más korábbi előadásaimból, aztán hogy a joggal ne legyen vita. És akkor nézzük a bevezetést. Hát ha már a gazdasági események eltérő megítéléséről van szó, akkor elmondanám, hogy a számvitelben, ezzel a számviteli adózási dologban mit értünk gazdasági eseménynek. Azok az események, amik a gazdálkodó vagyoni és vagy a jövedelmi helyzetére hatnak. Alapvető az, ami csak a vagyonára hat, ilyen például, hogyha egy marék üveggyöngyöt veszek a házi pénztárból pénzért, akkor az eszközeim változnak meg. Ha tagi hitelből csinálok saját tőkeelemet, akkor a forrás összetételem változik meg. Ugye tudok tőkét bevonni és tőkét kivonni, mondjuk osztalékfizetésük. Akkor ezek az alapvető. Összetett az, ami a vagyonra és a jövedelemre egyaránt vonatkozik. Ezek az eredményt növelő és csökkentő gazdasági események, ezek mindig hatnak valahogy a vagyonra. Most a dokumentálás, akinek a vagyonára, jövedelmére hat, ott számviteli bizonylatnak kell lennie. Könyvviteli szabályok szerinti nyilvántartást kell vezetni, ez bármilyen nyilvántartás, a bevételi nyilvántartástól a kettős könyvviteli bármi lehet. Más résztvevőnél viszont, ha magánszemély a másik fél szereplő, ott iratbizonylat, és hogyha nyomozásban gondolkozunk, más nyom lehet, vagy semmi. Hát hányan dobjuk el a közérben a cetlit? Nem kell. Úgyhogy gazdasági eseményeknek ennyi a gazdálkodói szféra fog a dokumentáltság, és akkor most nézzük, hogy a közigazgatásban az eljárásrend az hogy alakul. Tényállásfelderítést a revizor egy adóhatósági dolgozó végzi. A tevékenységet a felettes adóhatóság felügyeli, a bizonyítást elbírálja az elsőfokú adóhatóságnak a határozatával, de ugyanaz az első fokon eljáró szerv, csak nem a revizorok, hanem a jogászok fogalmazzák meg. Jogorvoslattal fordulhatunk a felettes adóhatósághoz, és további kontroll fölötte a bíróság. A bizonyítás, ugye normasértést az adózó terhére akarunk megállapítani. Személyi felelősség az adóeljárásokban nem eminens kérdés. Becslést is lehet, ami az adóalapot valószínűsíti, ezt törvényi garanciákkal lehet meg,
tenni. Ugye ez nem bizonyítás, de az adózás rendjéről szóló törvény azt mondja, hogy a becslés is bizonyítás. Tehát szaktudományos felsorolás helyett a jogalkotó döntött, hogy bizonyításnak minősül, kész. A bizonyítási teher fordulhat, jelesül adókedvezményt és adómentességet az adózónak kell bizonyítania, és ellenbizonyítási lehetőség keletkezhet vagyongyarapodási vizsgálatnál, illetőleg a minimáladó alappal szemben. Ekkor joga van, de nem kötelezettsége az adózónak a bizonyítás. Most nézzük meg a büntetőeljárást. Költségvetési csalásba a tényállás felderítést a nyomozó hatóság csinálja, ez naptisztségviselő általában. Nem akartam írni, hogy hivatásos kormánytisztviselő, de ebben már nehezen igazodok el. Elég régen jöttem, és elég sűrűn változik az ahhoz, hogy a tevékenység fölött a büntetőeljárásban felügyeletet az ügyészség, szervezetileg is egy másik szervezet. A bizonyítást az ügyészség bírálja el, hogy vádemelésre, vádra érette, a dolog vádemelés lesz belőle, illetőleg a bíróság az ítéletével bírálja el. Jogorvoslatnak ott van a felettes bírósága, és további kontroll fellebbviteli bíróságok, EU, STB lehetőség van. A bizonyításnál ugye egy gyanú, alapos gyanú bizonyosság, ezen a soron futnak végig. Adott személy terhére róják, és ez a közikkel a lényeges különbség, hogy személyi felelősséget nem állapítanak meg, és a vagyoni hátránynak kell bekövetkeznie költségvet kár elmaradt vagyoni előny okozása, viszont ez ugye az általános megfogalmazása, hogy mi a kár, viszont a költségvetési csalásról a különös szabály, ami derogálja az általános szabályt. A költségbefizetési kötelezettsége befizetés elmaradás miatti bevételkiesés. Tehát nem a költségvetést ér tényleges kár, hanem a bevételkiesés. Majd az áfánál erre kitérek, hogy ennek a megfogalmazásnak miért van jelentősége, és délelőtt is a Tóth professzor mondta, ez a jogosulatlan igénybe vett támogatás, vagy a céltól eltérő felhasználás, ugye ezek azok, amik a kár fogalmába beleesnek. És nézzük a bizonyításnál, közigazgatást és a büntetőeljárást, ha összehasonlítom, közikben vannak az anyagi jogszabályok, adóeljárási törvény, és míg az újabb be nem lép, mögötte a KET, mint mögöttes jogszabály. Ugye tudjuk, ha a KET helyett AKR lesz, az kimondja, hogy nincs benne a adó és vámeljárásoknak, ő nem lesz a mögöttes szabálya. Ugyanúgy a büntetőtörvény, egy büntetőeljárási törvény. Szabad bizonyítás van mind a két helyen. A közigazgatásban szabad mérlegelés, de van kötött bizonyítási mód, és van becslés, ami a valószínűsítés. És a bizonyítási kötelezettség általában az adóhatóságé, de jogszabályi alapján ez fordulhat. A büntetőbe a van kötött bizonyítási módra mondok egy példát. Biztos egy ilyen eléggé élettől elrugaszkodóan tűnő példa, ha magánközvet személygépkocsit használunk, a személygépkocsi tulajdonjogát nem a polgári jog szerint a tulajdonilag, vagy hogy hívja, forgalmi engedély, meg ez a tulajdonilag, vagy mi a fele van? Törzslat. Annyira ritkán kerül a kezembe a sajátom, hogy a nevét sem tudom. Nem ezzel kell bizonyítani, hanem egy régi jogszabály, amit vagy megfogalmazás állandóan az SZIA törvényben másolgatják, mégpedig a kötelező biztosítás díjfizetés igazoló szelvénye kell, hogy igazolja a tulajdonjogot. Tehát az adó az enyém lehet, ha nincs meg ez a szelvény, adóigazgatási eljárásban nem tudtam a tulajdonjogot igazolni. Most közben annyit fejlődött az élet, hogy szerintem nincs élő ember, aki csekken fizeti be, mert a kötelező olcsóbb, hogyha elektronikusan vagy díjlehívással fizetem, tehát ilyen díjfizető szelvény sincs, mindegy, ez itt marad, és pár helyen még itt marad, hogy megfelelő módon igazolja, és az értelme
irodatechnikai korból származik. Büntetőben nézzük meg, szabad bizonyítás van, de a bizonyítás során a tényállás alapos és hiánytalan, a valóságnak megfelelő felderítésére kell törekedni. Bizonyítási kötelezettség a vádhatóság, és nem fordulhat, nem tolják át a vádlatra a bizonyítást. Adóeljárásban, mint mondtam, a személyi felelősség megállapítása nem cél, a büntetőben ez a cél. Adózó eljárás a orvosértő, adóhiány megállapítása és a szankciók. Ugye a személy tudat átfogta-e cselekmény mulasztással vagy elkövetéssel valósítható meg. Hát adócsalásnál valami ritka szerintem az az eset, amikor egyszer csak olyat mulasztottam, hogy hirtelen a zsebekben maradt a pénz a költségvetés helyett. Tehát lehet ezzel védekezni, de nem hiszem, és ott a vagyoni hátránynak meg kell valósulnia. Az adókülönbözet, ez megint definíció kérdése, a 178-as paragrafus 3-as pont, a bevallani elmulasztott, ugye ezt nullával vesszük, és az adóhatóság által megállapított adókülönbözete vagy, és akkor itt jön a büntetőeljárás során megállapított, és a bíróság vagy az ügyészség jogerős határozata alapján az adóhatóság által. Tehát egyszer a büntetőben most azt rendelik, hogy meg kell állapítani a büntetőeljárásba, azt az adózóval adóeljárásba határozattal közölni kell. 2017-es módosítás szerint ez a rész a büntetőeljárásra, ami vonatkozik, ez nem lesz hatályos, ha elfogadják. Nem tudom, mikor fogadják el, de november 30-ig ki kell hirdetni, vagy pontosabban december 1-ig, mert 30 nap van a hatályba lépésre adótörvénynél, és ugye nem számít a következő időszakra átvihető követelés ebbe a körbe az adókülönbözetnek. Az adókülönbözet azért lényeges, mert az adóhiány megállapításánál ez, és ez mind azt készíti elő, hogy milyen fogalmi körben jutunk el oda, hogy mennyi kár érte a költségvetés. Tulajdonképpen arra megy ki a játék. Önadózás esetén csak akkor, ha az esedékességét nem fizették meg. Nyilvánvaló, hogyha az adófolyószámlámon van 6 millió forint, rájövök, hogy keveset vallottam be, 1 millióval növelem a bevallandómat, akkor nem 6 millió maradt ott, hanem 5 millió csak, tehát akkor nekem adóhiányom nem keletkezett. És mivel önadóztam, nem is a hatóság állapította meg, tehát adókülönbözet sincs. Az megint másik dolog, hogy egy adóhatóságnál levő folyószámlákat egybe kéne vezetni, igazából ez az, hogy a fennálló túlfizetést akkor lehet figyelembe venni, hogyha akkor is fönnállt, amikor a cselekményt elkövettem, meg akkor is fönnáll, amikor megkezdik az ellenőrzést. És az adóhiány lesz a bírság alapja. Az adótartozás esedékességig meg nem fizetett, tehát ez a három fogalom, adókülönbözet, adóhiány, adótartozás, ez hasonló, egytől származva ugyanaz. A vagyoni hátrányt nézzük meg, ez a BTK, most itt a BTK alatt az újabb mondom. Általában a kár és az elmaradt vagyoni előny, költségvetési csalás esetén a bevételkiesés és a jogosulatlanul céltól eltérő felhasználás. A bevételkiesésnél lényegtelen, hogy azt a bevételt egyik adózónak be kéne fizetnie, a másik kivehetné. Tehát ebből a szempontból a bevételkiesés megtörtént. Nem vehető figyelembe itt, hogy nem érvényesített adómentességet, adókedvezményt, és nyilatkozat hiányában nyilatkozattól függő adófizetési kötelezettség csökkentéssel nem jött, magyarul áfa bevallást nem nyújtott be mondjuk áfába, vagy ha benyújtotta, azt nullásra nyújtotta be, akkor ő úgy olyván nyilatkozott, hogy nem kíván a levonási jogával élni. És akkor a bevételkiesés az ténylegesen itt lesz. Más adózó által nem érvényesített elszámolási jogosultsága sem, tehát levonta-e az áfát vagy nem. Ez itt a bevételkiesés nagyságát nem érinti.
És az áfa esetén mi a vagyoni hátrány, erről beszélnék, de előbb az áfa törvényről és az áfáról, mint adónemről mondanék néhány gondolatot. Ugye az általános forgalmi adó rendszerét, ezt 1919-ben egy Siemens nevű, annak a fia, aki az elektronikai gyártást csinálta, egy közgazdász professzor megalkotta, hogy hogyan kéne működnie, majd 54-ben, közben volt azért egy világháború, 54-ben Franciaországba bevezették, de akkora informatikai háttér kellett ehhez az adózókhoz. 54-ben még ilyen kézitekerős számológépek voltak, meg a Soyuzban ez a golyós számvető, szóval tehát ebbe az informatikai közegbe gondoljunk bele. Ennél előbb a nagyvállalatokra, majd kiterjedt tovább és az egész gazdasági szektorra, aztán mint a ragály elterjedt világszerte. Az általános forgalmi adó Magyarországon így hívják, régen németül úgy hívták, hogy Mehrwertsteuer, hozzáadott értékadó, ugye ma úgy hívják németül, hogy Umsatzsteuer, forgalmi adó, ez is az átkeresztelés is jelent valamit, de igazából egy ügylet tekintetében, ha nézzük, az output kibocsátások adótartalmából levonhatok ahhoz az ügylethez vonatkozó input áfát. Ugye mivel az adóbevallás technikai okokból nem ügyletenként történik, hanem időszakonként, ezért az időszakonkénti kibocsátással szemben az időszakonkénti inputot állítunk. Ez szép és jó lenne így. És akkor megvalósulna az, hogy a hozzáadott értéket adóztatom. A hozzáadott értéket persze másképp is ki lehetne számolni, értékcsökkent, tehát amortizáció, meg személyi, tehát másik oldalról is meg lehetne üzemgazdaságtanilag számítani, de ez az input-output különbsége, ez az igazán megfelelő. És akkor most nézzük meg, most jön a nagy trükk, hogy a jogalkotó azt mondja, hogy fizetési kötelezettsége van az adózónak, és levonási jogosultsága keletkezik, nem levonási kötelezettsége, és azt az elégülési időn belül érvényesítheti. Akkor az elégülési időben volt egy kis gond, hogy az utolsó pillanatban érvényesítették, és mire ellenőrizték volna, már nem nagyon volt lehetősége az adóhatóságnak ellenőrizni, ezért ezt most 16. január 1-től gyakorlatilag tárgyév és az azt követő évben, tehát legfeljebb 2 évben korlátozták. Utána is lehet, csak az önellenőrzéssel, más jogállással, más jogkövetkezményekkel lehet. És az áfánál azért, hogy az adóalap, amit kiszámoltak, és aminél ez a Siemens-i rendszernél a Siemens leírta a rendszer, az közgazdaságilag egy jól követhető dolog. Azonban, ahogy megvalósították, annak egy kicsit mintha elszakadt volna a közgazdasági tartalmától. Tehát a gazdasági tartalmától elszakadt az adó sajnos az áfa esetében. Több konferencián vettem részt, ahol mitől beteg az áfa, meg ilyen jellegű kérdések voltak, és általában mindig itt az áfa rendszer elvi és gyakorlati megvalósítása közti nagy az a probléma. Áfa a sajátos adó, nem ezt értettem, amit most elmondtam. Az adó alapja a hozzáadott érték igazából, de hát nem az szerint adózó. A megállapítás módja az lesz, hogy a fizetendő adót bevalljuk, annak a megfizetése kötelező, a levonható levonása nem kötelezettség, hanem jog. A költségvetésnek jár az output áfa, ami csökkenthető az input áfával. Amikor másik időszakra viszem, az egy racionális közgazdasági döntésem is lehet. Visszaadni 45-75 nap után, ha még ellenőrzés van, egy kicsit hosszabb idő alatt kapom vissza az áfát. Cserébe, ha tudom, hogy a következő periódusban olyan outputom lesz, ami nagy áfa fizetéssel jár, akkor egyen odébb teszem, mert akkor pénzforgalmilag, mint gazdálkodó bírni tudom.
Mennyi a vagyoni hátrány? Hát a fizetendő adót mindenképpen meg kell állapítani. Ugye ezt a kibocsátott bizonylatok számla alapján meg lehet. Adóbevallás és könyvelés és pénzforgalmi adatok, ezek ilyen származékos másodlagos bizonylatokat az alapján is meg lehet állapítani. A levonható adó igazgatási azonosítással alkalmas bizonylat alapján lehet. Az áthárítónak adóalanynak kell lenni, ez a Tóth Mahagében így helyre tette, hogy az adóalany az anyagi jogi kategória és nem eljárás jogi kategória, tehát az eljárás jogi problémák vagy közben fellépő problémák nem annyira relevánsak, és a levonandó adóbevallásra meghatározásra került. Ezek konjunktív feltételek. Most ha a konjunktív feltételekből valamennyi hiányzik, akkor én nem jogász vagyok, azok majd a jogászok elvitatkoznak, hogy ott ténylegesen mekkora volt a költségvetési kár, ki hogy tud érvelni, de hogy az adóhatóság mit követelhet és mit fog végrehajtani, az adószakértőként számomra nem kérdés. És kettőnek a különbözete lesz ugye a levonási jog. Nullás áfa bevallás esetén mennyi a vagyoni hátrány? Hát a fizetendő adót meg kell állapítani az előzőekben. A levonandó adó nulla értékkel kerül meghatározásra. Magyarul az adózó úgy döntött, hogy köszöni, most nem kíván levonási joggal élni. Sokszor mondják ügyvédek tárgyalóteremben, hallom, technikai nullás bevallás, csak azért, hogy ne kelljen késedelmi pótlékot vagy a mulasztási bírságot a késedelmes bevallásért, de hát kérem fel kell vállalni, mert így úgy nyilatkoztunk, hogy nincs bevételünk, és biztosak vagyunk benne, hogy tudjuk, hogy van bevételünk, hát a kibocsátás az nálunk van. A bejövő számlák elkallódhatnak, de a kimenő teljesítményről tudunk számlával számla nélkül. És önellenőrzéssel sem igazából javasolt a nullás bevallást. Halasztani kell, valamilyen indokot kell írni, hogy most azért nem tudom bevallani, mert, és mire elutasítja a NAV, addig nyertünk annyi időt, amennyit akartunk. Most ez szokott lenni a gyakorlat, vagyongyarapodásból is kérek a magánszemélynek 60 napot, 45 nap után megkapom a választ, hogy nem. De hát megadták a 45 napot, míg a válasz van, addig ugye áll az ászlónak. Most hoztam is, meg nem is alapon kapjuk meg, és ugyanezt a technikát meg lehet oldani ott is. Inkább fel kell vállalni a mulasztási bírságot, mert ez költségvetési csalást valósíthat meg a valóban nyilatkozattétel, de igazságügyi szakértőként a jogi minősítés nem az én dolgom, ez csak a mondhatni nem szakértői, de véleménye. És akkor az áfa bevallás elmulasztása esetén, hát a vagyoni hátrány ugyanúgy, a levonandó adó nem került meghatározásra. A fizetendő adó az lesz a vagyoni hátrány, nem nyilatkozott, hogy él a levonási jogával, és akkor gondolkodjunk egy kicsit azon, hogy közgazdaságilag mennyi lett a kár, ugye, mert ebbe a körbe szoktak az ügyvédek gondolkodni. Hát közgazdaságilag sem tudom, hogy az állam kevesebben jut. Tehát akkor, ha mindenki szabályosan bevallotta volna és élt volna a levallási jogával, akkor meg tudom mondani, hogy mennyi az a minimum, ami az államot megillette volna, ha esik a fúj, ugye, de jelen pillanatban, mert az történt, hogy vagy nem vallott be, vagy nullát vallott be, nem tudom a levonandót figyelembe venni. Így akár legalábbis szakértői szintről. Más szakértő másképp látja ezt, de hát ez nyilvánvaló az én álláspontom volt, amit itt elmondtam. És az áfánál hangsúlyozom, hogy az egy látszólag egyszerű adó nem, de hogy a felépítése logikus, majd átcsúszik a dolog egy időszaki elszámolásba, és az időszaki elszámolásnál már nem a konkrét ügyletek állnak egymással szemben, hanem a konkrét időszaki inputok, outputok, és ott az adóalap nem határozható meg igazából. Mert az input-outputnál ott adókülönbözetét számolom ki, nem adóalapot különbözetét. Köszönöm a figyelmet, aztán most már csak
Időközben az is lehet, hogy fölfüggesztették az adószámát, és a levonási joga elengészik. Azért kérdezem, mert ez teljesen élő dolog, hogy akkor, ha egyszerűen viszont egy átlagtörvény nem is azt mondja, hogy bírósági eljárás. Tehát a bíró nem dönthet másképp szerintem, mint ami egy törvényben van. Mert hiszen pont a törvény szavainak a bemutatását kell a szakértőnek. Tehát amikor igazságügyi szakértőt járok, akkor nem mondhatok más, mint ami az adott törvény szerint lehetne. Hát pontosan az adott törvény szerint ez van, de hogy büntetőeljárásban, és ugye külön függetlenítsük, tehát közigazgatási eljárásban egyértelmű, hogyha nem kérte, nem jár vissza. De hogy büntetőeljárásban milyen egyéb érveket hoznak föl, és hogyan, erre mondtam, hogy én, mint szakértő nem tudok. Tehát ez a jogászok ki, hogy győz meg ki, ez azon múlik szerintem, hogy a bíró hogy fog dönteni. Az, hogy szerintem hogy kellene dönteni, ugye hát én nem bíró vagyok, bocsánat, szóval nem szívesen mondanám, mert akkor, hogyha én ezt így elmondom, akkor a bírónak is adott pályán kéne mennie. Szerintem pontosan elég egyértelmű, hogyha közigazgatásba elmeszelem azért, mert nem kérte vissza, akkor a büntetőben is a terhére kell megállapítani. De ott van egy olyan, hogy szándékos, nem szándékos, tudta, nem tudta, tehát ott ezek a körülmények szerepelnek, amit én, ha ülök a tárgyalóteremben, én csak hallgatom az érvelést, mert hogy ott ülök kint szakértőként, és még nem engedtek el, hallgatom ezeket az érveléseket, de hozzászólni már nem tudok értelmen, csak néha szórakoztat az, hogy milyen jó érvelés van, vagy szellemes. Én csak azt kérdezem, hogy ha mint igazságügyi szakértő, én azt írom le adapszolóban, hogy megdelentenek ki, és akkor én azt írom, hogy kérem, de a megtalált számlák alapján visszajár a áraknak az áfa. Tehetek-e én igazságügyi szakértőként egy ilyen kijelentést? Hiszen nekem, mint igazságügyi szakértő, az áfa törvény szempontjából kell itt megadni a véleményemet. És szerintem az áfa törvény alapján, ugye egy kettőben az áfa és az arcot együtt kéne elképzelni. Igen, de hogyha nem kérte, akkor nem járnék ki vissza. Tehát a kérdés az, hogyha egy igazságügyi szakértő azt írja le, hogy már pedig még az utolsó sajtszekúr és visszajár neki az áfa, akkor neki kellene én azt az igazságügyi szakértő, mert még azért nem lehet igazságügyi szakértő, mert ugye az fogja majd megmondani törvény szerint, hogy van. Tehát most, hogyha a szakértő nem egyformán értelmezte az áfa törvényt, és nem azt mondom, hogy a bíró hogy dönt, hanem a szakértőnek a szakvéleményre. A szakértőnek is a szabad szakmai meggyőződése. Most én elmondtam az én szakmai meggyőződésemet, és ez a szakmai lelkiismeret. Én alá tudom az érvelésemet jogszabályi hivatkozásokkal támasztani. Köszönöm szépen. Én is szeretnék hozzászólni, engem Szökkelmesnek hívnak, én ügyvédadói visszakérdez vagyok. Én is pont erről a témához szeretném megmondani a saját észrevételeimet. Az adóhatóság gyakorlata egészen az Európai Unió Bíróságának a joggyakorlatával teljesen azonos a kérdéskörben. Tehát, hogyha az adózó például nullás bevallást ad le, azért mert elkésett számlái vannak, ezek nem érkeztek be határidőre, és erről majd később van, és közben elrendel az adóhatóságnál egy vizsgálatot, hogy nem csak a fizetendő adóját, de a levonható adóját is megállapítja, mert hogy ugye az Európai Bíróság kimondta, hogy az adólevonási jog, az adófizetési kötelezettség időpontjában kellett azonnal megilleti az adóalany. Ez objektív, ebben nem korlátozható, és nem függ attól, hogy az adóalany formális követelményeknek, az adóbevallási kötelezettségének a bevallási időpontjában eleget tette. Tehát ezt az adóhatóság is követi, és számtalan ügyben megállapította a levonható adót, akkor, amikor a fizetendő adót megállapította, úgyhogy én ezt abszolút cáfolom, és számos ítélet van ezzel kapcsolatban a közigazgatási kúria
és meg is állapította a hatáskörét, hiszen a tagállamok vitatták azt, hogy a büntetőítélkezés egyáltalán beletartozik az Európai Unió Bíróságának a hatáskörébe, és ott hozhat-e ezzel kapcsolatos értelmezési kérdéseket. Pontosan a Nebis-idem elvével kapcsolatosan is felmerült ez a hatásköri kérdés, amiről délelőtt szó volt, és egyértelműen kifejtette az Európai Bíróság, hogy mivel az általános forgalmi adó az ugye egy uniós irányelv hatálya alá tartozik, ezért az ezzel kapcsolatos értelmezési kérdések tekintetében büntető ügyekben is megállapítja a saját hatáskörét, és ezt is irányadónak kell tekinteni. Akkor ítél dolggal szemben nem sok tennivaló van. Köszönjük szépen!